az ember valami gondolatot tanít a gyereknek, amiben én segítek, és én mondom, hogy hogy van, akkor a jó tanár az ott kezdődik, hogy valamikor később ugyanazt a gondolati utat egy másik feladaton föladja, és ha a gyerek ott rájön és megcsinálja, akkor én hiszek abban, hogy ez ugyanolyan, mintha ő találta volna meg először. Mert az az övé. Hát a matagozdat az ebbe volt csodás, hogy nekem a legnagyobb továbbképzés az a saját tanítványaim voltak. Mert összerakták a dolgokat, úgyhogy én látottam a számat sokszor. Azt az ember eléri, hogy foglalkozzanak azzal, ami, és itt olyan dolgokat nem gondolkodni kell. Tehát nem az, hogy old meg egy első fok egyet, vagy mit tudom, hogy szerkesz háromszöget három oldalból, nem. Olyan problémákat kell előszedni, érdekesebb feladatokat, logikai feladatot, itt tudom én, ahol a gyerekek rákapnak, és utána nekem arra kell ügyelni, hogy amikor nagyon jól megvannak, hogy szép, akkor mutatok egy megoldást, amitől csönd lesz az osztályban. Meg hallom azt, hogy felsziszen. Na, onnantól kezdve nincsen fegyelmi problémám, onnantól kezdve feladhatom az unalmas, kötelező feladatokat is, mert akkor már elfogadnak. Nekem ilyen osztályaim lesznek, akkor megpróbálom őket megnevelni. Ugye a másikból azt kell megnézni, hogy most jobb volt, akkor azt meg kell becsülni, és el kell tudni viselni, hogy mindenben nem lehetek én a legjobb.